Sziasztok, Maka vagyok, ezek pedig itt újra a Majom Percek. A szingapúri Fight Night 132 következik, ahol egyrészt kapunk egy marha jó váltó súlyú főmérkőzést, másrészt Fabián Melinda visszatér az oktogonba. Úgyhogy ahogy azt az előző gálán megtettem, és ahogy azt elképzelésem szerint a következő gálák előtt meg fogom tenni, úgy hát ezt a kártyát is végigveszem, illetve a mérkőzéseket bearangozom. UFC 225 tipsorom elég jól sikerült, nagyon jó gála volt, úgy érzem, hogy Curtis Blaydes ismét bizonyította, hogy az egyik legveszélyesebb nehézsúlyú versenyző. Reméljük, hogy Dana White nem megint a pénz irányába akarja elvinni a nehézsúlyt, és nem tényleg a Miocic Cormier győztesének nem Brock Lesnar ellen kell majd bunyóznia, ahogy az jelenleg tervezve van. Ha így lesz, akkor valószínűleg Blaydes megkapja Alexander Volkovot, de fantasztikus teljesítmény nyújtott Overeem ellen. Whittakernek, ahogy ugye az első meccsen a lába, most ugye a keze volt nagy bajban, hiszen a második menettől volt eltörve a keze. Heroikus performance volt, amit Joel Romero elnyújtott. Én nem éreztem, hogy bármelyik menet is 10-8 lett volna, mert ahol meg is volt ingatva, meg le volt ütve a földre, ott is visszatámadt Romero ellen. Colby Covington, Tyron Woodley mérkőzéssel érkezett, úgyhogy azt hamarosan meglátjuk, hogy mit lehet abból a birkózó csatából kihozni. Hogyha Woodley tényleg állóarcot szeretne, akkor valószínűleg dominálni fogja Covingtont, mert ahogy Damien Maia, úgy Dosage azt is rámutatott Covington gyenge pontjára. De a kardióval, illetve hát a clinch harccal, a birkózással, nyomással Covington megszerezte az interim váltósúlyú címet, úgyhogy nagyon érdekes gála volt, sok tanulságot leszűrtünk belőle, és most pedig következzen UFC Singapore Fight Night 132, tehát még egyszer, ha valaki az előző videót nem látta volna, meccsről meccsre haladok végig, van egy listám, ahol a UFC összes bunyósát rangsorolom, ez alapján be is olvasom, hogy nálam ki, szubjektív listámon ki, hol helyezkedik el, és ezt a listát egyébként a videó alatti kis szekcióban meg is találjátok. Rögtön a nyitány egy nagyon fontos ütközet számunkra, hiszen Fabián Melinda fog összecsapni Zhiyang Kimmel, dél-koreai hölgyel. Melinda a 22. nálam a döntetlenje alapján, a 28 női légsúlyú versenyzők közül, Kim pedig a 16. helyen áll. Abszolút egy nyerhető mérkőzés ez Melindának, úgyhogy nagyon örülök, hogy nem egy rögtön egy nagyobb falatot kapott, mert ha azt levesszük, hogy tényleg megfogta a kerítés decemberben Diana Bennett ellen, akkor egy sima pontozásos győzelemmel rajtolt volna a UFC karrierje. Kim mérkőzéseit visszanézve eléggé látható, hogy a boxolói alapokkal rendelkezik a hölgy, de abszolút üthető. Ezt Lucy Pudilová nagyon szépen meg is mutatta. Egyébként Melinda is ment 5 nagyon kevés menetet Pudilovával korábban még Európában, úgyhogy a közös ellenfelük. Melinda sokkal jobban nézett ki ellene. Érzésem szerint Kim a földön is fogható, bár nagyon nagy bizonyítékot nem láttunk erre, ugye a Justin Kis elleni mérkőzésén is az állóharc dominált. És érzésem szerint azon a meccsen is egy vereséget oda lehetett volna írni a neve mellé. Elhozott egy split decision-t, de abszolút nem volt meggyőző a dél-koreai hölgy. Meglátjuk, hogy el tud-e sülni újra Melinda bal lába, vagy esetleg egy olyan gameplant dolgoznak ki, ami esetleg inkább földharcra alapul. Ugye jól tudjuk, hogy az európai cénában rengeteg submission, nem azt mondom, hogy rengeteg, sok gyors submission befejezése volt Melindának, úgyhogy esetleg Kimet is lehet, hogy a földre szeretné majd levinni. Úgyhogy nem tudom azt mondani, hogy 100% Melinda győzelme, mert természetesen ez egy UFC mérkőzésről van szó, de nagyon-nagyon drukkolunk neki, és érzésem szerint be tudja húzni ezt a meccset. Ha nem egy submissionnel, akkor akár egy 2-1-es pontozással, nagyon reméljük, hogy Ázsiában nem az ázsiai hölgynek fognak segíteni a pontozó bírók. Maradunk légsúlyban,
Viszont átugrunk a férfiakhoz, hiszen Janelle Louza és Yuta Sasaki, vagy Ulka Sasaki, ki hogy ismeri, csak majd össze. Louza a 29. nálam a 31 légsúlyú versenyző közül, Sasaki a 16. Igen, meglepett, hogy Janelle Louza még a UFC berkein belül található, mert borzasztóan gyenge versenyzőről van szó. Eric Shelton 30-25-özte, Bibulatov is nagyon meggyötörte, és hát azt a Yao Zsikuit tudta megverni, aki azt hiszem 2-1-es mérleggel igazolta le a UFC annó Kínából, és már nincs a keretben. De alapból Ashkan Mokhtarian lett volna az ellenfel, aki hát szintén azért jött a UFC légsúlyú versenyzői közé, hogy pár embernek szerezzen egy-két kiütéses győzelmet. Hát ehhez képest azért Sasakiról tudjuk, hogy egy képzett földharcos, Wilson Hayes ellen is voltak nagyon szép pillanatai, és annak ellenére, hogy Justin Scoggins a földbe gyömöszölte másfél meneten keresztül az ő hátát is meg tudta szerezni, hát mondjuk Justin Scoggins nagyjából minden mérkőzésén azt csinálja, hogy nagy előnyre tesz szert, aztán feladja a hátát. Én azt gondolom, hogy Sasakinak nem kéne, hogy gondot jelentsen Louza, aki a filipino MMA régióban lehet, hogy egy tehetséges légsúlynak számít, de nem gondolom UFC szintnek, úgyhogy Sasaki a tippem. Jön Matt Schnell és Naoki Inoue szintén légsúlyban. Matt Schnell nálam a 27. A 31 légsúlyból Naoki Inoue a 24. Matt Schnellnél nem hiszem, hogy van rosszabb álló légsúlyú versenyző. Ez már az Ultimate Fighter házban is bebizonyosodott. Aztán a Rob Font elleni beugrása nyilván egy áldozati bárány szerep volt, hogy fölment harmadsúlyba, de Hector Sandoval ilyen nagyon rövid kalapácsütésekkel ütötte eszméletlenre, amit igazából én még nem láttam, amióta a UFC-t nézek. Inoue debütálásai abban a szempontból érdekes, hogy CJ de Tomás volt az ellenfel, akit azon nyomán vereség után ki is dobott a UFC, mert nem tudta hozni a súlyát, vagy 5 fonttal, és hát ezt azért ennél több profizmus kell, főleg az első meccseden a UFC-ben. Nagyon kis teremben edz, nagyjából az apjával, illetve 4-5 gyakorlatilag kisebb MMA-ssal, akiknek gyakorlatilag soha nem fog eljönni az a pillanat, hogy UFC-be bunyózzanak. Ettől függetlenül azért megmutatta, hogy a földön vigyázni kell vele. Matt Schnell azért jóval profibb versenyző és jóval tapasztaltabb, viszont az az áll, amivel rendelkezik, illetve az a föld tudás, amivel Inoue rendelkezik, azt sejteti, hogy a japán versenyző megnyerheti ezt a meccset. És ne az a fajta versenyző, aki szeret rámenni, ráugrani az ellenfélre, nyomást gyakorolni, de egy ilyen állal, amivel tényleg bárki bármikor leüti a földre, nem tudom mit tud kezdeni. A szervezet leggyengébb légsúlyú versenyzőjét, Marco Beltránt verte meg legutóbb Schnell, ott nem kellett félnie, hogy kiütik, de Inoue szerintem el tud hozni egy pontozást. Haladva tovább, női szalmasúlyban jön Jan Shaonan és Viviani Pehelya. Shaonan a 24. a 37 szalmasúlyú versenyző közül nálam, Viviani Pehelya a 17. Nagyon-nagyon impresszív volt Jan Shaonan debütálása. Igaz, Kaelin Currant verte meg, aki egy 6-tal zárt a UFC-ben, mielőtt kivágták volna, egy 6-os mérleggel, de ettől függetlenül hatalmas bombákat dobott az első menet legelejétől körenre, többször leütötte a földre, ami azért szalmasúlyú versenyzőknél nem a leggyakoribb. Mint egy úthenger próbált átgyalogolni körenen végig. Láttuk, hogy a clinch harc nem az erőssége, láttuk, hogy a földön is meg lehet fogni, kicsit későn eszmélet erre rá körén. És hát Viviani Pehelya ugye egyből egy viszonylag nehéz feladatot kapott a UFC debütálásán, ugye Valeri Letornót verte meg, akit rögtön utána el is engedtek a Bellatorba.
Úgyhogy nagyon impresszív volt a brazil, hogy annak ellenére, hogy egy másfél fej volt kettejük között nyerni tudott. Jamie Moyt is viszonylag simán verte, de hát ugye Tatiana Suarez már nagy falatnak bizonyult. Hát lesz vagy 10 centi megint a két hölgy között, és én azt gondolom, hogy Jan Schaunan ütőereje, illetve a karfesztáv közötti különbség döntő szerepű lehet, mert Pehelye ellen nagyon nehéz jónak látszani, viszont amikor tényleg akkor átütsz a súlycsoportban, mint egy kamion, akkor minden esélyed megvan, hogy megfogd az ellenfeledet, úgyhogy a kis brazil hölgynek viszonylag hamar és gyorsan be kell zárnia majd a zsebet, és minél közelebb kerülni Shaunanhoz, de érzésem szerint az ütőerő, illetve a karfesztáveli különbség majd a kínai hölgynek adja ezt a meccset. Nem mondom, hogy kiütéssel, de nagy kárt tehet majd a brazilban. Shinzo Hanza és Jake Matthews meccse jön váltósúlyban. Hanza 79. a 97 váltósúly versenyző közül, a Matthews a 35. Kicsit vakargattam a fejem, amikor megláttam ezt a párharcot, hiszen a UFC 221-en Jake Matthews parád és győzelmet adott Li Jingliang fölött. Erre Jingliang ezen a kártyán, főkártyán szerepel, Matthews meg ültető meccs lesz. Kiérti a UFC-nek ezen döntéseit. És hát Anzai érzésem szerint egy rosszabb versenyző, mint az a Jingliang, akit Matthews könnyűszerrel meg tudott fogni. Nyilván nagyon fiatal Jake Matthews, nyilván többször elkövették már azt a hibát, hogy kicsit hamar, kicsit túl sokat adtak neki, még mindig csak 23 éves. Az, hogy James Wicket megkapta, az, hogy Kevin Lee-t megkapta, óriási hiba volt így visszatekintve. Most feljebb jött egy súlycsoporttal. Az első meccse nem volt túl impresszív Veličković ellen, de Jingliang ellen megmutatta, hogy rengeteget fejlődött a kelta fiú. Hát Anzárnak pedig úgy érzem, hogy ez a legnagyobb falat lesz karrierje során. Nem egy Luke Jumo Jake Matthews, maradjunk ennyiben. Érzésem szerint egy nagyon sima 30-27 lesz. Nem látom azt, hogy Anzai bármilyen pontján a meccsnek, illetve hát az ütközetnek felül tudnak erekedni. Song Kenan és Hector Aldana mérkőzése következik. Song Kenan a 86. nálam a 97 váltósúlyú versenyzővel, Hector Aldana nincs rangsorolva, hiszen a UFC debütálása lesz a mexikói fiúnak. Aldana annak idején a latin-amerikai Ultimate Fighterben szerepelt, és Enrique Marin ellen kapott ki, akiről talán az ugrik be mindenkinek, hogy UFC 200-on Sage Northcutt-ot veszélyeztette egy karfeszítéssel, jó sok ideig, aztán végül simán kikapott, és utána ki is vágta a UFC. Azóta nem volt bunyója Hector Aldana, tehát nagyjából jó 3 éve nem láttuk a ketrecben, hogy szerepelt volna az Ultimate Fighterben. Fogalmam nincs, hogy hogyan és miként fog kinézni. 4-0-ás mérlege van, de nem bunyózott gyakorlatilag a TUF óta. Song Kenan pedig a debütálásán kiütötte Bobby Nash-t, nagyjából 7. másodpercben. Bocsánat. 15 másodperces KO-t ritkán látni, de ebben még egy szembenyúlás is belefért ebbe a meccsbe. Ugye általában miatt ezeket a videókat csinálom, minden versenyzőnek megnézem az utolsó 2-3 meccsét, hogy felevenítsem, hogy mi is történt, hát az teljes őrület volt. És ami egyébként a legszebb Song Kenanban, hogy 2 vereség után igazolt el a UFC, tehát gyakorlatilag Kínában kapott ki 2-szer, mire azt gondolták Sean Shelby-ek, hogy szerintünk érdemes ezt kipróbálni a UFC-ben, úgyhogy ez az a teljesen lutri meccs, amiről igazából fingom nincs, hogy mit és hova kéne tippelnem. Song Kenan kiütötte Bobby Nash-t mindenki kiütötte, mielőtt kivágták, Hector Aldana nem bunyozott 3 éve, dobjatok fel egy pénzt. A következő meccsről viszont már van masszív véleményem. Rolando Dye és Shane Young fog összecsapni pehelysúlyban. Rolando Dye 47. a 63 pehelysúly versenyző közül a listámon, Shane Young az 55. Shane Young nem egy könnyű lehetőséget kapott UFC bekerülésekor, hiszen egyből Alex Volkanovski ellen dobták be, sok sikert igazából
Volkanovski Jeremy Kennedy karrierét is ketté tört egy másodperc alatt, egy pillanat. Aztán majd megint jönnek a büfik. Rolando Dai pedig egyszer már visszavonult, akkor visszatért, akkor följen ment egy súlycsoporddal. 96-os mérlege van, kicsit az az érzésem vele kapcsolatban is, mint amit Janelle Lauzannál is elmondtam, hogy jó ez, hogy a UFC-nek vannak ilyen Fülöp-szigeteki harcosai, de aki kikap Alex Caceres-től, meg Teruto Ishihara-tól, azzal nem feltétlenül tudom, hogy mit kell kezdeni. Shane Youngnak legalább vannak szép befejezései a régiójából. Volkanovski ellen nem volt egy fair matchup. Ezt a meccset viszont szerintem nyerni fogja Young, és megelőzni majd a listámon is egyértelműen Rolando Dait. Maradunk pejesúlyban. Felipe Aránchez és Song Yadong meccse jön. Aránchez 45. a 63-ból, Yadong a 53. Song Yadong 20 évesnek van kikiáltva. Hát elég sok meccsét megnéztem a közelmúltból, és azt láttam, hogy ezeken a Tale of the Tape kiírásokon, amit nagyjából minden MMA meccs előtt meg lehet nézni, teljesen mindegy, milyen szervezetről beszélünk. Volt ő már 23 éves, 21 éves, 19 éves, újra 21, újra 19. A UFC-be kerülés előtt volt 23, majd a UFC-ben 20 évesként debütált. 2013 óta az ember nem öregedett, mert már akkor is volt olyan meccse, hogy 20 éves volt. 12-4-es mérlege van. Az első meccsén parádés győzelemmel debütált, mint a UFC legfiatalabb versenyzője. Tegyük azért hozzá, és tegyük szépen sorba azért azt a győzelmet, mert Bharat Kandare azért lett igazolva, hogy legyen indiai, még több indiai versenyző UFC-ben, vagy az első indiai versenyző, teljesen mindegy, nem UFC szint, 5-2-es mérleggel behozták, Song Yadong parádés jobb kézzel leütötte, aztán kifolytotta Kandarét. Felipe Aránchez előző meccse, ugye ő harmadsúlyból jön föl, és szerencsétlen Josh Emmettet kapta meg, aki ugye aztán viszonylag pusztító munkát végzett a pejsúlyban, ugye Ricardo Lamas kiütésére gondolok, és hát Aránchezt is leütötte négyszer az első menetben még a Gdanski gálán. Sokan azt mondták egyébként, hogy posszumot játszott Aránchez, szerette volna, hogyha a gárdjába bekerül esetleg Emmett, mert egyébként a földön elég gyilkos Felipe Aránchez. 50-50 meccs nálam, mert nagyon türelmes és nagyon pontos volt, illetve erőteljes Song Yadong, de hát mondom, az ellenfele nem egy UFC szintű versenyző volt. Meglátjuk, hogy Aránchez a földön, hogy boldogul vele, de Song Yadong 26 éves legalább, tehát ebben majdnem biztos vagyok, hogy nem 20 éves, hanem masszívan 24 és 26 között kell keresni a pontos korát. Jön Teruto Ishihara és Petru Jan mérkőzése. Ishihara a 40. nálam az 55 harmadsúlyból, Petru Jan pedig debütálóként nincs még rajta a listán, viszont majd szerintem jó magasan fog debütálni. Ugye ő az ACB-nek a harmadsúlyi bajnoka volt. Az ACB, aki esetleg nem tudná, az a legrettegettebb orosz szervezet, az Absolute Championship Beirut. Ishihara pedig az a versenyző, akit én kezdetektől nagyon-nagyon bírtam. Színes egyéniség, állandóan bókol az oktogon lányoknak, jók az interjúi. Alapból ugye Belfastban élőben is tudtam vele találkozni, egy nagyon jó fazonról van szó. De tehát akit Artem Lobov leiskolálsz, az mit fog kezdeni az ACB bajnokával? De ez a fő kérdésem. Gray Maynard rámutatott Ishihara-nak a gyenge pontjára, annyi a dolgod vele, hogy levidd a földre, és tőle lent tudott tartani 4,5 percen keresztül, anélkül, hogy Ishihara fel tudna állni. Kinyónez is felül tudott kerekedni, és így úgy érzem, hogy Jan is felül fog kerekedni. Az állóharc is nagyon veszélyes egyébként az orosz Petru Jannak, de azt gondolom, hogy
neki elég, hogyha a földtudását használja ezen a mérkőzésen, és nem lesz nagy gondja. És Árának voltak kiütései egyébként még teljes súlyban, tehát van ütőereje, de ez nem gondolom, hogy ez a meccs ez sok izgalmat hoz majd Petrujánnak, ezt mindenképpen meg kell nyernie. Rátérünk a főkártyára. Li Jingliang és Daichi Abe meccsével kezdünk majd. Váltósúlyban 41. nálam Jingliang, 83. Daichi Abe. Azok után, aki kapott Jake Matthews-tól, Jingliang most egy picit könnyebb ellenfelet kap, érzésem szerint túl könnyű ellenfelet kap. Abe nem egy túl rutinos versenyző, ugye mindösszesen 7 mérkőzése van. Yang Yuli mellett is volt, hogy bajban volt. Luke Jumbo viszonylag simán meg tudta verni. Jingliang pedig egy nagyon szórakoztató akció bunyós, tehát ezért kerülhet talán ez a meccs főkártyára mondjuk Matthews mérkőzése helyett. Mindig benne van a kiütés Jingliang meccseiben, és ezen a mérkőzésen is látom, hogy egy TKO-val befejezi majd Daichi Abe-t, és visszatér a győzelmi rovatba. Talán a legjobb kínai versenyző egyébként Jingliang, és érzésem szerint van egy-két olyan top 20-as, top 25-ös váltósúlyú, akinek már annyira el van kopva az álla, hogy szinte biztosan kijutni. Tehát mondjuk mint egy Jake Ellenbergerre, ha összekerül, nem kérdés, hogy Jingliang nyerne. Matthews meglepte, és az abszolút benne van. A Jessica-k ütközete következik. Női légsúlyban Jessica Rose Clark, Jessie Jess és Jessica Evil Eye csap majd össze. Rose Clark a 10., Jessica Eye a 9., a 28 légsúlyuk közül nálam. Jessica Eye borzasztó jó hölgyekkel bunyózott még, amikor harmadsúlyban volt. Végigment a listán Misha Tate-tel, Alexis Davis-szel, McMahon-nel, Juliana Peña-val, Leslie Smith-szel, Sarah Kaufman-nel, egykori kihívó Becs Kohéjával. Tehát igazából, hogyha azt veszem, akkor akiket felsoroltam, abból egyedül Leslie Smith és Juliana Peña nem volt bajnok vagy kihívó harmadsúlyban. Mindenki más vagy bajnok volt, vagy legalább címmérkőzése volt. Aynál az volt mindig is a probléma, hogy túl passzív strikernek bizonyult. Sokszor elhitte, hogy 2-0-ás előnyben van, és a harmadik menetet leadta, ez például a Becsko helyen mérkőzésen nagyon kijött, aztán kapott. Split decision-ök valahogy mindig nem az ő oldalán álltak, talán csak a UFC debütálásán kapta meg azt Kaufman ellen. Ami érdekes volt, hogy a legutolsó mérkőzésen, hogy a Kalindra Faria ellen azt mondta az interjúban, hogy rájött arra, hogy a takedown-ok nyerik a bunyót, és nem az ütések és a rugások, amivel egyébként a hölgyeknél abszolút egyet tudok érteni. Tehát, hogyha bármilyen női meccset megnézünk, és sikerül egy takedown-t csinálnod, egy-két percig feküdnöd az ellenfeleden, megnyerted a menetet. Ez nagyjából ennyiből áll. Faria ellen borzasztó nagy fejrugást kellett lenyelnie Aynak, összecsuklott elég keményen, de rögtön utána, hogy magához tért, elég támadó jelleggel lépett fel, leglekokat próbált, folyamatosan rossz pozícióba hozta Fariának a térdét és a lábát, úgyhogy bemutatta, hogy vannak submission kísérletei. Egyébként Misha Tate-tel is volt egy sima grappling mérkőzése Aynak, amivel azt mondta, hogy borzasztó sokat tanult. Jessica Rose Clark majdnem kikapott a debütálásán back rolling ellen. Ezt csak így a levegőben itt hagyom. Paige VanZant ellen sokkal jobban nézett ki, maga biztos 30-27-et nyert. Tudjuk jól, hogy ugye VanZantnek eltört a keze, illetve hát a karja a második menet elején, de hát semmi olyat nem csinált se az első menetben, se a következő menetekben, ami azt mondta volna, hogy meg kéne nyerni a meccsét. Clark nagyobb darab volt, levitte a földre, összecsomagolta VanZantet, és utána, hogy elvesztette PVZ az egyik kezét, utána már csak lábrugásokkal, testrugásokkal, egy-egy fejrugással próbálkozott. Ha Jessica Eye leáll boxolni
vagy clinch harcolni Ross Clarkkal ki fog kapni. Ha megpróbálja levinni a földre úgy, ahogy Fáriát tette, szerintem megnyerheti ezt a meccset. Egy hajszállal Jessica Hyde, mondom erre az ütközetre. Nyilván nem vagyok meggyőződve arról, hogy, hogy biztosan ő fog nyerni, mert azért Jessie Jess megmutatta, hogy ki tudja grindolni a győzelmeket, ahogy tette azt Beck Rawlings ellen, és ahogy tette azt Vincent ellen is. Félnél súlyú co-main eventünk van Tyson Pedro és Ovin St. Preux között. St. Preux a 9. nálam, a 39. félnél súlyú versenyzőben, Tyson Pedro a 16. Egyszerűen nem tudja az ember, hogy mit kap Ovin St. Preux-től, mert képes borzasztó szép befejezésekre, vagy más nem mondjunk, hogy a Von Flu folytásaival vált még híresebbé. Corey Anderson ellen gyakorlatilag két menet hátrányból fordított egy bődületes nagy fejrugással, aztán Latifi az első komoly találtával, illetve az utána lévő submissionnel be tudta fejezni. Özdemir ellen nem volt aktív, Manuva borzasztó keményen kiütötte, Jones ellen megint egy irtozatosan unalmas meccse volt, tehát ilyen egy olyan OSP karrierje a UFC-ben. Tyson Pedro sok tekintetben szerintem a picit hasonló stílusú változata. Jó a földön, jó állva, egyikben sem kiemelkedő. Talán a földön Pedro jobb, ezt azért be tudtam mutatni már Khalil Rountree ellen, ahol egyébként Rountree az első ütésével leütötte Pedrót a földre. Latifi ellen nem tudott mit kezdeni, még annak ellenére sem, hogy magasabb volt és sokkal hosszabb volt a karja. Latifi öreg rókaként szépen lehozta a meccset. Shaparbek Shafarov. Már az akkori közvetítésben is elmondtam, hogy nem UFC szintű versenyző, de nagyon szép volt az a kimura, amit bemutatott rajta. Szintről egy nagy ugrás Pedrónak. Ugye ő alapból Mark Hunt-tal együtt edz Ausztráliában, illetve egyébként Tai Tuivasával is van közös podcastjük. Érdekes figura egyébként Pedro is. A fogadóirodáknál láttam, hogy Pedro a favorit, de inkább egy 50-50 meccsnek mondom ezt. St. Preux-ben egy villanás alatt benne van, hogy bárkit befejez, ugyanakkor Pedrónak a földharcát nem lehet elfelejteni, és azért St. Preux-nek az álla már úgy érzem kopófélben van, ami azért a Manuva elleni kiütés, meg az előző Latifi finish után nem egy nagy meglepetés. Talán Tyson Pedro meg tudja nyerni ezt a meccset, és nagyot lép előre, hogy tényleg legyen egy impresszív prospektünk majd félnél súlyban. Jön a főmérkőzés Daniel Cerrone, illetve Leon Edwards között. A Cowboy a 11. nálam a rangsorban a 97 versenyzőből, Leon Rocky Edwards pedig a 13. Látva azt, hogy Daniel Cerrone feltűnt a Dana White Looking for a Fight című YouTube sorozatban, és így itt a söröket 3 héttel a bunyó előtt, nem vagyok róla meggyőződve, hogy a legjobb formában fog érkezni. Mondjuk neki nem is kell sokat fogyasztania, tehát ő ezért jött föl elsősorban váltósúlyba. Nagyon kedvelem Daniel Cerrone-t, ki nem, nyilván közönségkedvenc, újabb főmérkőzést kap, miután ugye meg tudta verni Jensi Medeiros. Ennyi megvívott csata után azt gondolom nem szégyen, hogyha valakinek elfogy az álla. Úgyhogy Edwards pont az a lendület, ami kell egyébként váltósúlyban. Ami némileg vicces, hogy Edwards nem nagyon nyert még Európán kívül. Két meccse volt, az egyiket Usman, a másik Claudio Silva ellen bukta el, a többi meccse csak Európában volt, Angliában, illetve Hollandiában. De úgy gondolom, hogy végre jutott oda, hogy kap egy nagy nevet, végre jutott oda, hogy kap egy főmérkőzést. Úgyhogy Leon Edwards-ot mondom, és tartok tőle, hogy egy TKO-val meg tudja fejezni a Cowboyt. Ne legyen igazam, legyen egy nagyon jó, nagyon izgalmas 5 menetes csata, de inkább azt látom magamat, hogy Edwards megpróbálja elcsúfítani a meccset, levinni a földre Cowboyt, másfél percig
feküdni rajta, csak azokat az apró ütéseket bevinni, ami pont elég, hogy ne állítsák fel őket, hanem folytatódjon ott a küzdelem. És azért egy olyan elit strikert, mint Vicente Luque-t tudott semlegesíteni a clinch tudással és a birkózással Leon Edwards, akkor lehet, hogy Cerrone ellen is elég lesz ez. Úgyhogy még egyszer Leon Edwards a tippem. Gyorsan összegzek, Melindának nagyon-nagyon szurkolunk még egyszer. Érzésem szerint Sasaki nyerni fog, könnyedén Inoue, de csak azért, mert Schnellnek nem túl jó az álla. Szerintem ilyen Shaunan meg tudja nyerni pontozással a mérkőzést. Jake Matthews nagy magabiztossággal. Sonkeran? Talán. Ötletem sincs ott. Shane Youngot mondom Rolando Dye ellen. Song Yadongot vagy kiütéssel, vagy Aranchest submissionnál. Attól függően, ki tudja jobban rányomni a karátát a másikra. Petrujánnak be kell darálnia Teruto Ishiharát. Jin Bian kiütéssel, Jessica Ai split decisionnel, Tyson Pedro szerintem megverheti OSP-t, és Leon Edwardsban elég magabiztosan, elég magabiztos vagyok, hogy meg tudja nyerni a mérkőzést. Jó gála lesz, nem az a gála, ami nagy nevekből áll, és közönségkedvencekből nyilván a fő meccsen kívül, de akciódús, sok befejezéses, pörgős kártya lesz szerintem, ráadásul Fight Pass-en, tehát lehet majd nézni a meccseket. A Sport 1-en élőben 10:30-tól meg lehet nézni Melinda meccsét, utána majd felvételről lesz a főkártya, este azt hiszem 7:30-tól, és következő videómban majd, ami UFC-vel foglalkozik, kettő kártyát is be kell harangozzak, hiszen jön az Ultimate Fighter-nek a döntője, egy nap a később pedig a nyár szupergálája, a UFC 226, úgyhogy akkor is ott találkozunk majd. Dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és hajrá Melinda még egyszer, úgyhogy nagyon szurkolunk. Nektek pedig köszönöm a figyelmet. Sziasztok!